Sziasztok! Ismételten visszatértünk a videózással, ezúttal már itt vagyunk a házba. Még nem vettünk fel sok részt, mert úgy éreztük, hogy felesleges volt. Addig itt hátul itt csináltunk egy ilyen kis búzafarm-szerűséget, itt beüvegeztük az egészet, és ide lentre csináltunk 3 ágyikót. Ennyi volt. Még nem voltatok itt. Szóval nem valami nagy cuccról mutatok le. Folytatjuk a videózást, csak egy kis technikai problémánk akadt, de semmi komoly. Itt van mindenki, ugye? Nem. Oké. Ákos, add már ide, légy szíves, azt a fát. Mi az? Bölő. A Várjál, vadír. még hozogatom a vizeket. Na. Akkor hozogassd a vizeket. Hogy legyen ilyen örök vízforrásunk, és akkor... Jó, kész van. Igen. Kapánk van. Kapa? Nincs, de csinálok. Ó, valaki tesz zenét. Amúgy azt én is láttam. Nem én. Halljátok? Én nem hallom, mert Nem. én levettem a Minecraft hangját. Felveszem a fülest. Felveszem a Minecraft hangját. Én meg a fülest. Hát hallom. Így 50%-ot adok rá. Hát, igen. Aha, hallom én is kicsit. Amúgy mit akarunk kezdeni ezekkel? Valamit kéne csinálnunk most már. Kapánk van? Vagy most csinálod? Ugye milyen szép kis... Hogy van búzánk. Vetőmagunk az van. Nem tudom. Vetőmagunk az van, mert azt én hoztam. Aj, 2-t ki kell töltenem. Juhu! És ez a minek lesz a virágot, az nem kell. De hogy hangulatos. Az a csúny. Kapáljátok már be az egészet. Mert a tavi rózsa az ide való. Igen. Na akkor ússzatok, babá. Bebogoltam. Nekem van egy jó kis ötletem. Halljátok, nekem van egy jó ötletem az izér megoldására. Mindjárt megoldom. A vizet. Jó? És komoly. És azért csináltad ezt a veteményes, hogy izéget tegyél ide? Nem, de legalább nem fog beleesni a izé. Azt én mindjárt megoldom, hogy ne essünk bele, jó? Hagyj is. Milyen kapákod? Nem kapák. Csontlisztünk van. Nincs, de csontunkat láttam. De van csontunk. Itt van csont. Nálam is van 2 csont. Mi kell? Ja, vetőmag. Király. Hát ennyi. Ó, nem király. Itt van vetőmagom, még a chestbe 3. Én hoztam. Itt is van még egy. Nálam van 8. Jó van. Nálam meg 6. Az mi? Bocsi. Na, akkor én elkezdem kapálni a cuccot. Nem is tudtam, hogy ebből van ilyen. Van füvünk. Fűblokk? Aha. Az jó. Én már kapálok, csak hozzad a vetőmagot. Már nincsen. Hallod? Én meg csinálok valami szépet. Vigyázzatok innen. Megoldom Zoli csúnya módszerét. Nem jó az úgy. És ez
Így nem jobb? Na. Mi az, hogy levél van felette, az úgy nem tetszik? Na. Mindegy, végül is nekem tök mindegy. Nekem nem. Meg nem fogunk elférni, na ezt. Akkor a többit is kiütöm. Ezt miért ütöttétek ki? Nem mindegy. Mert véletlen felkapáltam. Na, mindent bekapáltam. Most ezt adja levelet. De nem kell, hagyjad, nem kell. Zolika, csináljunk még vetőmagot. Szerezd. Csinálom. Még van csatkisz nálam. Figyeljétek, milyen bamba voltam! Ákos, itt a folyóvizet meg kéne oldani, mert én elrontottam. Én megnézek valamit, lehet ki fog dobni. Akkor ne nézd meg. Hát de megfogom. Szereztem 13 betűből. Nagyon raj vagy. Ja, oké. Na, készen van a mi kis farmunk. De szép lesz. Mi ez, itt ilyen virágmező lesz? Ilyen kis vigyó. Oké. Hát ez már nem kell, ez adagolót ki tudja, hogy kell csinálni. Mit? Na jó, ez így elég. Adagolót. Ahhoz kell redstone vas, hogyha jól tudom. Nem. Redstone, cobblestone, meg így. Piston az adagoló. Ja nem, az a piston, az nem az. Én tudom, hogy kell csinálni, nem érted? Szereztem meg vetőmagot. Most minek neked hűtőt akarsz csinálni komolyan? Igen. De miért? Hát ez nem rossz ötlet, mondjuk. Adja a cobblestone, ez van nálam már. Redstone, az van. Amúgy a búzafarmunk az eléggé jól áll. Azt most majd pár részig abba befejezhetjük. Étkező asztalt csináljatok. Kidobó vagy adagoló? Adagoló. De csak kidobottak. Szerintem az rendes kidobót. Rendes így kell az. Szerintem kidobó kell, nem? Adagoló, az nem tudok, az szerintem egy teljesen rendes így kell. Zajika, csinálj. Amúgy mi lenne, hogyha csinálnánk egy íjat? Most semmiből nem de tart. Ez nem jó. De kidobálja a termést. Mert nincs elég fény. Rakjál még fákját, akkor nincs elég fény. Most ugye lesz a fákjázázni, most csak azt nézd. Mindenhova rakjál. Amúgy kajánk nincs. Jó, hogy én csinálom a hűtőt, de kajánk nincs. Majd lesz búza, kenyerű, lesz kenyerű. Hát jó van. Meg én elmegyek szerintem vadászni. Szerintem én is megyek most el. Csinálok magamnak egy félelmetes cobblestone kardot. Én is ezt csinálok. Csinálok, mindenkinek csinálok egyet. Ja, jó van. Hol van a crafton? Olyan szép lett itt az ágyikó. Na, itt van, mindenki jöjjön. Osztás van.